Sziasztok! Sziasztok mindenkinek! Köszönöm szépen, hogy itt vagytok, és ma fahéjas almás pitét fogunk csinálni. Ezt az almát arrébb rakom. Szóval először is a tésztát fogjuk összerakni. Ehhez 35 deka lisztet fogunk használni. De belerakom. Ha bármi kérdésetek van a műsor közben, csak nyugodtan írjátok meg, és megpróbálok válaszolni rá. Itt a liszt. Akkor a liszthez hozzárakunk 20 deka vajat, amit én már fölszeleteltem kis darabokra. A szobahőmérsékletű vaj a legjobb. Én úgy szoktam, hogyha elfelejtem kivenni a hűtőből idő előtt, és még kemény, akkor vékony szeleteket vágok belőle, és akkor úgy könnyebb dolgozni vele. Egy kis csipetnyi sót rakunk bele, de csak egy nagyon picit, így, és egy tojást beleütök. Így. És akkor ezt össze lehet géppel is vágni, vagy keverni, és lehet kézzel is. Úgyhogy én ma kézzel fogom, és még rakok hozzá 1 deka cukrot. Ez lesz a tésztája, amiben majd belekerül az almatöltelék. Na nézzük, hogy sikerül össze keverni. Ha puha a vaj, akkor könnyű összekeverni. Úgyhogy én általában nem szoktam gépet használni hozzá. Így összekeverem, és nem kell bele élesztő, úgyhogy ez könnyű tészta, ez egy ilyen vajas tészta. És mivel annyi vaj van benne, én nem szoktam sütőpapírt rakni a formába, mert nem fog oda ragadni, nem kell. Na már összeáll. Ennyi. Még egy kicsit. Nagyon sokszor szoktunk mi almás pitét csinálni, úgyhogy mi nagyon szeretjük. Jó, és akkor ha kész van a tészta, akkor azt majd berakom a hűtőbe. És addig hagyom csak hűlni, amíg meg nem csinálom a almás tölteléket. Az jó kis munka, de annál finomabb lesz. Ennyi. Jó. Úgy. Szeretem ezt a tésztát, mert ez nem olyan édes, úgyhogy ez pont jó karácsony után, mert ez nem egy nagyon édes pite, és persze lehet variálni. Több cukrot raktok bele, akkor édesebb lesz, kevesebbet, akkor én szerintem az az igazi, legalábbis én így szeretem. Na, akkor majdnem összeállt a tészta. Ennyi. Így mindjárt bele is rakom az egyik tálba, és már mehet is a hűtőbe. Így. Jó, nagyon nem kell összegyúrni. Így jó lesz. Jó, belerakom egy tálba, kisebbe, és már is belerakom a hűtőbe. Ide. Jó, akkor amíg az a hűtőben van, addig elkészítjük az almatölteléket,
Én többféle almából szoktam csinálni a tölteléket, azt szerint, hogy mennyire édeset szeretnék, vagy mennyire nem annyira édeset. Szoktam használni Honeycrisp almát, ez nagyon édes. Van a totális ellentéte, a Granny Smith, és akkor van a köztes, az pedig a Gála. Úgyhogy úgy válogattam össze, hogy mindegyikből egy kicsit, és akkor így nem lesz nagyon édes, és savanyú se lesz. Úgyhogy fölvágom most az almákat. Közben meg, ha halljátok, a sütőt már bemelegítettem. Olyan kb. 200 Celsius fokra. Azt hiszem, ide fogom rakni a héját. Én úgy szeretem az almát meghámozni, hogy 4 felé vágom, és utána leszedem a héját. Almából körülbelül olyan 1,5 kilónyi kell. Ezt lehet kockára is vágni, picike szeletekre. Így. Kész vagyok az első almával. Jó, az almára én szoktam egy kis citromlevet rácsepegtetni, csak azért, hogy ne barnuljon meg. Úgyhogy úgy szoktam általában, hogy kicsit összevágom, és akkor utána így összenyomom, és akkor biztos, hogy a magja a citromnak nem fog beleesni. A cukor helyett édesítőszer is mehet bele. Persze, bármilyen cukor mehet bele, én is szoktam édesítőszer belerakni cukor helyett. Nálunk az a neve, hogy monk fruit, úgyhogy bármit lehet, persze nem kell a rendes cukrot belerakni. Mézet nem raknék bele, mert az folyékony, aztán ha azt megsütöd, akkor az kicsit olyan folyékonyá teszi az egész tölteléket. Na most még amit szoktam belerakni, ugye ez sem mindenki, fahéjat. És ettől aztán az egész háznak olyan jó illata lesz. Na, megvan a második alma is. Pici citromlé. Nem sokat, nehogy savanyú legyen. Egy kis fahéjat. És akkor rakjuk bele a Granny Smith. Ez savanyú alma. Ez a kedvencem. Az almákat nem szoktam megfőzni, mert így is egész jó megpuhul sütés közben. Oké, szóval láttál már amerikai almás pitét, aminek rácsos a teteje. Igen, különböző féleképpen lehet elkészíteni a tésztát a tetejére. Ha rácsosan csinálod, az is nagyon finom, végül is nincsen ízben nincsen semmi különbség. Van, aki így szereti, van, aki úgy. Én rácsosan nem igazán szoktam megcsinálni, őszintén szólva, mert ez így egyszerűbb.
de ha valakinek sok ideje van és nagyon precíz, akkor lehet rácsot gyártani rá. Úgyhogy csak a kinézetre van neki különbség. Aztán lehet kisebb almadarabokat vágni, nagyobbakat. Már mondom, sütés közben úgy megpuhul, hogy akár lehet nagyobb darab alma részeket is bele rakni. Lehet egyféle almából is csinálni, olyat is szoktam. Veszek almát, aztán megmarad, nem esszük meg, akkor abból készítek, ami van. Légkeveréses sütőben sütöd-e? A sütőm tud légkeveréses sütést is, de a apple pie-t azt nem, az csak rendes hőmérsékleten, mert nem akarom, hogy kiszárítsa a felső tészta réteget. Próbáltam már úgy is, hogy bekapcsoltam a légkeverést, de akkor általában a teteje az nagyon megkeményedik, vagy hát előbb barnul, előbb sül meg, és aztán az alja, az pedig olyan leveses lesz, vagy nincs annyi ideje megsülni a felső réteghez képest. Úgyhogy én azt inkább most nem használom. Jó, egy kis citromlevet nyomok rá megint. Nem sokat. És fahéjat. Ugye meg vagyok az összes almával. Jó, akkor ezzel is meg vagyunk. Megtörlöm a kezemet. Jó, rakok erre is egy kis citromlevet. És megszórom fahéjjal. Így. Jó, akkor egy kicsit megkeverem. Tálat. Arrébb rakom. Jó illata van. Én barna cukrot szoktam használni, de lehet sima fehér cukrot is. Úgyhogy ebből ez kb. Olyan 15 deka cukor. Ráöntöm, és akkor ezt is belekeverem, de csak óvatosan, hogy ne törjem szét az almadarabokat, de mégis meg legyen keverve. Jó, ezt egy kicsit most hagyjuk így. Alma beszívja majd a fahéjat. Előveszem a tésztát, amit a hűtőbe raktunk. Jó, akkor én úgy szoktam, hogy nem a deszkán fogom kinyújtani, hanem van nekem ez a silicone pad, szilpad, és ezt én azért szeretem nagyon, mert nem kell lisztet használnom, tehát egy kevesebb lisztet használok, és nem lesz olyan száraz a tészta. Itt van a tészta, jó kemény lett, elvágom félbe. Nem kell, hogy pontosan félbe legyen vágva, azért nem is szoktam megmérni. Egyiket félre rakom, a másikat pedig úgy nyújtom ki, hogy a tészta formába bele menjen. Az enyém az olyan 23 cm átmérőjű, úgyhogy egy kicsivel nagyobbra fogom a tésztát kinyújtani. És én úgy szoktam, hogy egy másik ilyen szilikonpedet rakok rá, és akkor nem fog ragadni, és
a lisztet sem kell használni. Jó. Sodrófával próbálom lenyomni. Jó kemény lett. Megforgatom egy kicsit. Majd mindjárt kicsit megmelegszik a vaj, és akkor könnyebb lesz. Én ezt a szilikonpedet használom mindenre, mert így sokkal kevesebb lisztet kell használni. És így legalább nem ragad, és könnyebb is lesz majd belerakni a almáspite formába. Jó, ezt így is meg lehet forgatni, vagy pedig csak megfogom mind a kettőt, és megforgatom. Tehát nagyon praktikus. Megpróbálok egy kör alakot formázni belőle. Mindjárt megnézem a méretét. Meg szoktam mérni. Jó, ezt még tovább dolgozzuk. Addig legalább a második fele puhul egy kicsit. És az a jó, ha minél vékonyabb a tészta. Így. És mivel vajas tészta, így könnyen dolgozhatom, mert csak lecsípek egy darabot ebből, átrakom ide, összenyomom, megint kinyújtom, úgyis majd összesül. A sütőt 200 Celsius fokra melegítettem, ami itt olyan 350 Fahrenheitbe. És akkor sütöm körbelül, hát én olyan 50 percig szoktam sütni, de persze a sütőtől is függ. Igen, 200 fokon is sütöm, tehát beállítom 200 Celsius fokra, és akkor úgy is hagyom, igen. Tehát nem kell, hogy túl meleg legyen a sütő, vagy nem kell, hogy túl forró legyen, mert akkor megég az a teteje, és az alja meg nem sül át. Így meg az almának is van ideje arra, hogy megpuhuljon. Na, nézzük. Majdnem ott vagyunk, 24 centi, kicsit több, akkor viszont oldalra megyünk még ki. Jó, nem tudom mennyire látszik itt a tészta, és akkor itt van a sütőforma, tehát olyan körbelül jó vagyunk, de mivel úgy szeretném, hogy a szélén visszahajtom a tésztát, hogy a sütő falára is menjen, így még jobban kinyújtom, hogy még nagyobb legyen. Ez olyan 28 centi, ez olyan 29-30, akkor ott vagyunk. Jó, akkor most azt fogom csinálni, hogy leszedem a felső szilikonperet, nem kell, hogy tökéletes kör alakú legyen. Jó, és akkor láthatjátok, nem marad semmi rajta.
úgyhogy nagyon jó. És úgy szoktam, hogy ide rakom a formát, és akkor mivel erre még egy kicsit ragad, ezt megfogom, és akkor ráborítom. És akkor most szépen mindenhol megpróbálom leszedni a tésztát. Gyönyörűen le is jön, nem marad semmi rajta. Jó, egy kicsit beleengedem. Jó, belenyomom ide. A sütőformában nem rakok se sütőpapírt, nem vajazom meg. Már mondom, elég vaj van a tésztában. Ez éppen porcelán sütőforma, de bármilyenbe lehet. Amit tegnap csináltam, az pedig üvegből van, úgyhogy bármi jó. A fémtál is jó. Jó. Akkor most ezt egy kicsit arrébb rakom. Az almába még egy kis diót rakok, de csak azért, hogy felszívja a nedvességet. Kicsit megszórom. Ha nem szeretitek a diót, akkor lehet egy kis zsemlemorzsát is. Jó, ezt is összekeverem keverőben. Nagyon jó illata van a fahéjtól. Jó, és akkor most ezt ide beleöntöm. Egyni. Jó, tele szoktam rakni almával. Jó, ezt így föltornyosítjuk. Jó, és akkor ezt most kicsit arrébb rakom, csak azért, hogy meg tudjuk csinálni a tésztának a tetejét. Jó, megint előveszem a szilikonperet, az egyiket. Úgy. Aztán itt van a második tésztadarab, ráhelyezem a másik szilikonperet, és ezt is kinyújtom. És akkor akinek van kedve, csinálhat rá rácsos alakút, vagy bármelyen formát. Láttam olyat is, aki tésztából ilyen rózsa darabokat csinált, aztán azt rakta rá. De egyébként a tészta úgy is jó, ám ha nem rakjátok be a hűtőbe, csak akkor a vaj mennyiségtől nagyon puha lesz, aztán a vaj inkább rámegy a szilpedre vagy a sodrófára, és akkor lisztet kell többet használni hozzá. És akkor a felső réteget ugyanolyan vékonyan megpróbálom kinyújtani, mint az alsó réteget. Mindjárt megmérem. Ez olyan 21 centi, úgy 23, úgyhogy akkor még egy kicsit dolgozunk rajta. Jó, akkor rárakom. Jó. Akkor először is
Ezt rárakom, nem lesz semmi gond. Rakok egy pár a vajdarabot a tetejére. A tésztasütést elősegíteni. Akkor most rárakjuk a tésztát. Ezt felnyitom, leszedem. Ahogyni. Ezt elrakom, mert már nem kell. És akkor most ezt ráborítom az almás pitére. Ahogyni, és akkor megpróbálom leszedni. Rá is nyomhatom. Na, nézzük. Jó, vékony lett a tészta. Na, sokkal jobb sütés után. Gyönyörű lett. Ja, ezt is elrakom. És akkor most már csak meg kell egy kicsit igazgatni ezeket. És akkor innen le tudok vágni egy pici darabot, át tudom ide rakni, ha kell. De az egészet jó beborítottam. Megpróbálom összenyomni az alsó tésztával. És akkor összenyomom az alsó tésztával. Jó, és akkor most egy egész tojással megbekenem a tetejét. Így. Kicsit összekeverem a tojást, de nem sokat, tehát attól lesz olyan szép, márványos a teteje, hogy nincs teljesen a sárgája meg a fehérje összekeverve. Ez egy kicsit majd laposabb lesz, ahogy az alma összeesik a sütésnél, illetve megpuhul, aztán kijön belőle a nedvesség. Így. És akkor csinálok rá pici lukakat, csak hogy a gőz ki tudjon jönni belőle. Aki nagyon ügyes, az csinálhat formákat is rá, vághat rá. Én csak így kivágom. Jó, és akkor ezt most berakom a sütőbe. Jó, és akkor hagyom sütni körülbelül olyan 50-55 percre. Úgyhogy az most ott van, és akkor, ahogy mondtam, én készítettem egyet nektek még tegnap, úgyhogy ezt kiveszem a hűtőből. És akkor, amit tegnap sütöttem, azt üvegbe raktam, úgyhogy itt van, és akkor ezt megpróbáljuk fölvágni, és megnézni, hogy milyen a belseje. Na. És ahogy látjátok, egy kicsit összeesett a tészta, ahogy az alma megsült. Az első szeletet mindig nagyon nehéz kivenni, úgyhogy én szoktam mindig megenni az első szeletet. Mert azt sose tudom kivenni szépen. Halljátok, milyen ropogós a tészta.
Jó, ahogy mondtam, az első szelet az mindig az enyém, mert az a legnehezebb. És akkor van, aki meg tesz rá tejszínhabot, de akár vaníliafagylaltot is lehet rárakni. Úgy, tele almával, nagyon jó illata van, és akkor, ahogy mondtam, lehet rá vaníliafagylaltot, azt fogom rárakni. Vaníliagombócot. Így, nagyon jól néz ki. És még egy kis tejszínhabot is. Szóval itt van a vanília. Úgy, igen. És akkor utána rakunk rá egy pici cukrot, mert hát ha már itt van a Starship, akkor használjuk is. Jó, rárakunk egy kis cukrot. Oda a végére. Látjátok? Egy, vigyázzunk, hogy a fagyi ne olvadjon el. Nagyon jó illata van. Nagyon jó illata van. És akkor utána még hozok egy kis tejszínhabot. És akkor ráteszünk egy kis tejszínhabot. Na, nagyon jó néz ki. Ez a deep dish cinnamon apple pie, vagyis nagyon finom fahéjas, almás pite, ahogy én szoktam készíteni. Vaníliafagylalttal, aztán tejszínhabbal. Úgyhogy remélem mindenkinek nagyon tetszett. Ha tetszett, akkor nyomjatok nekem egy lájkot, föl is iratkozhattok a csatornára, mert úgy gondoltam, hogy januártól még több mindent fogok itt sütni nektek, megmutatom, miket szoktam. Nagyon boldog új évet kívánok mindenkinek, és remélhetőleg egy-két hét múlva megint találkozunk itt. Akkor sziasztok mindenkinek, boldog új évet!